ez a cég jövőre is, meg 3 év múlva is, meg 20 év múlva is ugyanilyen stabil lábakon fog állni, olyan profil vezetés mellett, akiknek ma is kikérik több kontinensen folyamatosan a világ legnagyobb cégei, főleg a marketing véleményét. Jó itt üdvözölni. Hát, jó itt arról beszélni, hogy ne aggódjatok, ez fél év múlva is itt lesz, meg 3 év múlva is itt lesz, és ez nem a termékre is. Szeretném a színpadra hívni Gámat, cégünk résztulajdonosát és igazgatóját, Páczelt Mihály úr. Köszönöm szépen. Azt hittem megtartott helyettem. Így valahogy engem is így beleszőve. 3 mondatot mondtam neki a felépítésről. Vigyázni kell az elfogult házigazdákkal. Hát szerbusztok, örülök neki, hogy ilyen nagyon sokan itt maradtatok. Remélem, hogy most már mindenki tudott ebédelni. És megígérem, hogy 1 órán belül befejezem. Valóban itt amikor főleg a szlovák üzlettársak mesélték, hogy megy Szlovákiában, és nagyon kíváncsi vagyok, holnap megyek hozzátok. Bár sokat járok ki mostanában, főleg tavaly év végén és idén is, próbáljuk megnyitni a bankszámlát és az egyéb ilyen céges dolgokat elintézni, ami nyilván így a karácsony meg az évvége kapcsán nem megy túl könnyen. És a helyzet az, hogy annyira jól dolgoztok és olyan sokat, és nem alszotok, hogy ezért a cégvezetés sem nagyon tud aludni. Tehát mi sem. Csak mi már augusztus óta nem alszunk. És Tiborral találkoztam 2 ünnep között is, és dolgoztunk. Tehát 2 nap volt a karácsony, mert 24-én még a minősüléseiteket ellenőriztük, hogy mindenki rendben van-e. És mondta nekem azt, hogy Misi, olyan sprint nincsen, vagy ott meg nem csináltam, amiben ilyen alvásidő is van. Tehát jó, azt mondja, augusztusban egész jól néztetek ki a Bea is, meg te is, de most folyamatosan így rohamosan romlik az állapototok. Úgyhogy karácsonykor már mi is éreztük, hogy tényleg lóg 1-2 deszkánk. És hát amióta a szlovákiai üzlet elindult, azóta meg újra nem tudunk aludni. Tehát ez egy ilyen folyamat. Aztán Tiborral most voltunk kint csütörtökön Szlovákiában céges ügyeket intézni, és én már előtte kimentem 2 napig ott kint, úgy intéztem, hogy minden nagyon rendben legyen, mert ő úgy jött ki, hogy a családja is vele volt, a 2 kislánya 3-ból, a karonülő, a párja is, és a 3 éves kislánya. És mondja nekem, megérkeztem én ilyen nagy kialvatlan szemekkel, mert a Siska Pistékkel, meg a Gácsi Laciékkal előtte Szolnokon tartottunk éjszaka hát nem éjszaka, bocsánat, tehát este tartottunk egy bemutatót, ami éjszakába hajlott, és reggel hazaértünk, így ilyen 3 óra körül azt hiszem, vagy valami ilyesmi. És ugye 6 órakor megindulni kellett Szlovákiába, 8 órakor ott legyünk a bankba, és mondja Tibor, te azt megint nem aludtál. Hát mondom, nem. Azt mondja, Misi, ez így nem lesz jó, mert nem alszol, így fáradt vagy, hibázni fogsz, nem szeretném, hogyha valamiben, hát tudod, a szokásos, mint édesanyám tudod, tehát teljesen ez a... Hát mondom neki, igen, de mondom, nem tehetem meg, mert a vezetőim se alszanak. Na, mondta, hogy oké, rendben van, de azért pihenjetek, mondom, fogunk. Na, elindult a banki ügyintézés 8 órakor, és azt gondoltam, hogy 9-re mindennel végzünk. Hát nem sikerült, mert délután 5 órakor még mindig ott voltunk, és ügyintéztünk, és már 3. városban voltunk. Meg tudom mondani, hogy kint milyenek a bankoknak a belső terei, és milyen gyerekjátékok vannak. Én az összessel játszottam, meg Tibor is. Tehát hol az egyik kislány, hol a Tibornak a párjával rajzolgatunk egy papírra, hol éppen írtam alá, hol éppen ő írt alá. Úgyhogy így végigmentünk a napon, és mondtam nekik a végén, hogy ne haragudjatok, hogy így alakul, de muszáj ezt most megcsinálnunk, hogy a következő héten már ne a magyar bankszámlára fizessenek be Szlovákiában, hanem a szlovákra. Úgyhogy megígérem nektek, vagy hát a bank nevében ígérem, hogy valamikor péntekig elvileg ez a dolog megoldódik, és onnantól tudjátok használni ezt a számlát, jó? És akkor mondtam neki, hogy nagyon szépen köszönöm, hogy a gyerekekkel ezt az egész napot így végigbrusztoltuk, és ő is azt mondta nekem erre, hogy nem tehetem meg, mert a vezetőim se alszanak. Úgyhogy Tibor nevében is köszönöm. Dolgozunk. Másik jó hírem az az, hogy megvan a szlovák nyelvű ügyfélszolgálatosunk is. Jó, úgyhogy roham tempóban
haladunk ezen az oldalon. És akkor most kezdem az előadásomat. Szerbusztok, jó napot kívánok mindenkinek! Ezt azért mondtam így, és akkor még egyszer majd mondom, hogy ezt vágj ki, légy szíves. Mert az előadást ezt fölvesszük most egy videóra, és nagyon remélem, hogy rövidesen fölkerül, technikus bólogat, rövidesen fölkerül az előbb elhangzott előadásokkal együtt egy linkre, és ott meg tudjátok majd ezeket nézni. Azt is megígérem, hogy az összes többi eddigi előadásokat, amik itt elhangzottak a rendezvényeken, ezeket is mindegyiket majd meg tudjátok nézni, jó? A maival kapcsolatban egy kis türelmeteket kérem, mert még megnézetjük, hogy bár láttátok, hogy nagyon profik voltak az előadók, hogy mit kell kifütyültetnünk benne, meg kivágni. Lehet, hogy nem marad előadás, tehát a végére, de azért megpróbáljuk úgy, hogy mégiscsak maradjon valami, és ne egy ilyen fütyverseny legyen az egész előadás. Úgyhogy ezeket azért föl fogjuk tenni, hogy valóban azért, hogy tudjátok ezeket használni. És azt is megígérem, folyik egy-két egyeztetés ezzel kapcsolatban, hogy hasonló minőségű termék referenciákat, vagy termék tapasztalatokat fogtok hallani. Tehát még egyszer jó napot kívánok mindenkinek, szerbusztok! A mai napon arról beszélnék nektek, hogy milyen technikai dolgokat, vagy milyen technikákat kellene alkalmazni ahhoz, vagy alkalmaznotok ahhoz, hogy a hálózatotok nagyon stabilan és arányosan és jól épüljön. Figyeljük folyamatosan, sokszor hétfőn éjjel 3-ig, meg reggelig, hogy ki hogy minősül és hogyan alakulnak a csoportok és a vonalak. És vannak olyan tapasztalataink, és látunk olyan talán hibákat, amiket itt az elején érdemes kijavítani, hogy hosszú távon már egy olyan technika vagy technológia másolódjon be a rendszerbe, ami mindenkinek a legmaximáltabb jutalékkivételt teszi lehetővé. Na, ez egész jól sikerült ez a mondat. Viszont van egy nagyon nagy különbség a mi stratégiánk, a termékünk és a piacon való működésében a többi céghez képest, az az, hogy nagyon gyors. Gyakorlatilag a vezetőitekkel elkezdtünk előkészíteni, és folyamatosan készülni fogunk egy olyan hanganyaggal és képanyaggal, ami mindenkit meg fog tanítani a kezdőlépésekre. A weboldalon található filmeket is le fogjuk fordítani szlovákra is, és majd a románra is. Ez már készül, és az újakat pedig, vagy akik most vannak itt újak, azoknak szólok, hogy ott meg tudjátok nézni ezeket a technikai információkat, és ezek most pont itt a hétvégén változnak meg, mert néhány újítás történt. Ezt frissen fogjuk folyamatosan tartani. Hát remélem azért, hogy egy fél éven belül már olyan nagyon sok minden több nem fog változni, ha igen, azt mindenképp jelezni fogjuk a vezetőiteknek. De készül egy olyan oktatási anyag, amivel ha becsatlakozik valaki az üzletbe, oda tudod neki adni, és gyakorlatilag a webshopnak a működésén keresztül, vagy azt is elmagyarázva, és akkor annyiszor nézi meg, ahányszor akarja, meg próbálgathatja. És magát az üzleti technikát is meg fogjuk tanítani úgy, a mostani vezetőitekkel, mint ahogy még máshol nem mindig így, azzal a sebességre koncentrálva, hogy most az üzlet halad. Jó, tehát ez egy picit néhány esetben más lesz, mint eddig, bár azért persze nem fogunk eltérni az alapvető dolgoktól, mert hát mindenhol, hál' Istennek, nagyon sok minden megváltozott az elmúlt 70 évben a világban a hálózati marketinggel kapcsolatban, de az emberek, akik benne vannak, azok nem. És ezért a technológiák sem nagyon változtak, a telefon meg egyéb ilyen dolgok lettek menet közben. Én még emlékszem rá, 91-ben, amikor még az első hálózattal elindultunk, ott még úgy ment a dolog, hogy elmentem az ismerőseimhez, becsöngettem, és megkérdeztem tőlük, hogy érdekli őket ez a lehetőség, mert nem volt telefon. Ha nem voltak otthon, akkor megkérdeztem a szomszédot, mert ő tudta, hogy hol van. Ezt még valaki talán az idősebbek közül, mint aki legalább ilyen idős, mint én, emlékszik rá, hogy ha elmentél otthonról, akkor szóltál a szomszédodnak, hogy hol vagy. És aztán elmentem oda, ha ott se volt, akkor ez így ment tovább. Ha te szerencsés volt, akkor kicsi volt a város, vagy kisebb volt a város, és így megtaláltad. Tehát az eszközeink változtak, de maguk az
emberek, akik a rendszerben vannak, azok elég régóta nem változnak, vagy viszonylag keveset, bár most ugye ebben is állítólag lesznek változások, akkor mi is a marketing anyagokat hozzá fogjuk ehhez illeszteni, vagy az üzleti stratégiáinkat. Viszont, ha ilyen nagyon gyors az üzlet, akkor vannak olyan alapvető dolgok, amire nagyon érdemes odafigyelni most az elején, még akkor is, hogyha soha nem csináltál hálózatot, és különösen azokhoz beszélnék most, akik most vannak itt először életükben, mert hogyha hallottad, itt nagyon sokan elmondták azt, hogy most vagyok itt először, meg még soha nem csináltam ilyet, meg olyanok is vannak sokan, mint én, hogy soha többet még egyszer ilyet. Most szerintem azok vannak többen, hogy így most elnézem a mosolyokat az arcokon. Hát én is így voltam ezzel, hogy soha többet nem csinálok ilyet, és akkor jött a Tibor. És akkor én is hazamentem, és elmondtam a Beának, hogy mi van, és így 2 hétig járkáltam otthon a lakásban, meg néha itt tettem ilyen megjegyzéseket, meg próbáltam abba az irányba terelni, és akkor egyszer azt mondta, hogy na jó, akkor most utoljára. Tudod hány szó volt ez már? Most utoljára. Mondtam neki, hogy oké. Úgyhogy én most utoljára. Tehát nem tudom, hogy ki hogy van vele, most utoljára, de ha körbenézzel a melletted ülőre is, láthatod, de mi abszolút látjuk azt a rendszerben, hogy hálózatépítők vagyunk itt jó néhányan, de sokkal kevesebben vagyunk, mint amilyen általában szokott lenni a létszám, amikor én cégekhez oda megyek, és látom, többen bólogatnak, és elindítunk egy ilyen céget a piacon. Bár az is igaz, hogy a szoftvernek is letesztelitek a gyenge pontjait, mert mindenki mindenféleképpen próbálja használni, és köszönettel vesszük az építő jellegű tanácsokat az ügyfélszolgálatra. Bár én jó néhány ilyen szoftvert behelyeztem már, vagy kipróbáltunk már, és behelyeztünk néhány céget így a piacra, vagy bevezettünk a piacra, talán ez a jobb szó, és a több ilyen tapasztalatom is van. Szerencsére most itt a Lavilban ilyenek nincsenek, de volt olyan, hogy elindítottuk az üzletet Magyarországon, vagy a céget, és volt olyan üzlettárs, aki 56-szor bepróbált lépni, és mind a 56-szor be is fizette. Tehát addig nyomta 56-szor egymás után, amíg nem sikerült, és másnap fölhívott az amerikai ügyintéző, ugye, hát mert ott van egy kis időeltolódás, tehát így pont fordítva vagyunk fönt és alszunk, és mondja nekem, hogy Mihály, itt van egy üzlettársatok, aki 56-szor belépett. Hát 56-szor? Mondja neki, hát figyelj Melissa, az a helyzet, hogy mi Magyarországon nagyon nehezen döntünk egy ilyen üzlet mellett. De ha egyszer eldöntöttük, a magyarok, és aztán voltak ennél színesebb regisztrációk is, de most nem erről szeretnék beszélni, bár a regisztráció az azért a téma marad. Úgyhogy hát köszöntöm itt azokat, akik most először, nem fog fájni, és akiknek meg már sokatszor, azoknak meg azt üzenem, hogy próbáljátok ki, hát ha most nem fog annyira fájni. Ezt is kivágjuk. Két probléma, vagy mondjuk úgy, hogy nem probléma, 2 dologra kell odafigyelni. Az egyik az, hogy le tudjam venni a kupakot. Okay. Amikor valaki elindul egy hibrid binárissal, és tudom, mert én is így voltam ezzel az első hibrid binárisnál, hogy az ember azt gondolja, hogy érti, sőt azt gondolja, hogy most már meg is értette, aztán amikor megkapja az első jutalék elszámolását, akkor rájön, hogy nem egészen, és amikor az első ilyen matching bónuszok megérkeznek, akkor meg egészen biztosan tudja, hogy most aztán teljesen összekeveredett. Én legalábbis így voltam. Azért, mert egyszerűen eddig unilevel marketing tervekkel dolgoztunk az elmúlt évtizedekben, és nem túl régóta, néhány éve vannak bináris és hibrid bináris rendszerek. És azok, akik még most jöttetek az Unilevelből, ez egy teljesen más logikailag máshogy van fölépített marketingterv, bár nagyon sok mindenben hasonló, de mégis vannak eltérések. Van egy-két dolog, amit hogyha jól csinálsz, akkor elrontani sem tudod, viszont ha nem jól, akkor nagyon el lehet rontani. Vagy inkább azt mondanám, hogy elrontani nem lehet, viszont jó mederbe terelni utána viszonylag nehéz lesz, főleg ennél a sebességnél, ahogy most épül az üzlet. Oké?
Az első és legfontosabb, és a másik majd hozzá kapcsolódik ehhez, igazándiból a másik az nem probléma, bár ez egy probléma lesz, de mégis én mindjárt a megoldást is adom ezzel az előzőhöz, vagy az előző problémához. Általában ugye, mikor becsatlakoztok, akkor automatikusan az adott héten hoztok 2 aktív embert, és ezt a 2 aktív embert jobbról és balról kell elhelyeznetek a rendszerben. Viszont a legtöbbötöknek van egy felső vonala, őket most ilyen picivel rajzolom csak, akik ugye folyamatosan befognak, akár ide is már, de általában ugye a közvetlenül az emberetek után be fognak helyezni üzlettársakat a vonalba. Ezt úgy hívjuk, hogy külső él vagy erőlábnak is hívják, vagy közös láb a szponzorral. Talán ez a legjobb szóra, ez a közös láb a szponzorral, és a belső lábra nem helyez a felső vonal. Oké? Tehát a felső vonal, ha te is az vagy, mindig csak ide a külső oldalra helyezzetek el embert, azért, hogy erősítsétek azt, ami az unilevel marketing tervekkel szemben egy nagyon nagy előnye a hibrid binárisnak, az a közös csapatmunka, hogy a kisebbik láb forgalma után kaptok 10% jutalékot, és az nem csak a saját embereid után, hanem azok után is kapod, aki bekerül hozzád az üzletbe. Ettől nagyon gyorsak ezek az üzletek. Hát a miénknek több oka is van, de a marketing tervtől, ha gyors, akkor ez, hogy amikor becsatlakozol, akkor kerülnek be hozzád emberek, és akkor is működik, ha te nem csinálod. Azért az úgy motivál, nem? A másikban ott te becsatlakozol, és mi történik? Semmi. Tehát ott nem fogsz felülről kapni embereket, hanem te becsatlakoztál, és majd akiket te behozol, majd azokhoz, akik becsatlakoznak, és így tovább, és így tovább. Itt viszont fölülről elkezdenek beérkezni emberkék erre a külső oldalra. A probléma az, hogy ezt el is várod. Oké? Tehát én azt szoktam mondani, amit fölülről kapsz, az ajándék. Ez úgy többféleképpen is értheted, de ez mindig igaz. Jó? Tehát ebben az esetben is. És neked arra kéne törekedned, hogy függetlenül attól, hogy mi jön felülről, neked arra kéne törekedned, hogy az üzleted lehetőleg 50-50%-ot produkáljon a jobb és a bal lábadon is. Na most, ez nem így szokott lenni, hanem ugye mindenki várja, hogy mi jön felülről, és addig nem is csinál semmit. Tudod, ez a majd megcsinálják helyettem. A másik az, hogy mindenki azt gondolja, hogy betesz 2 embert, ugye csak 2 embert kell behoznod, és akkor aztán abból nagyon gazdag lesz. Egyébként hozzáteszem, hogy jelen esetben, mivel Magyarországon indul a cég, és gyakorlatilag innen indul el a világpiac, ez még majdnem biztos be is fog jönni. Jó? Tehát hosszú távon ez már nem mindig lesz ennyire matematikailag igaz, de most még ez össze is jöhet. Én azért mindenkinek azt javaslom első körbe, hogy lehetőleg a névlistáját jobb és bal oldalra, amennyi ember csak lehet hozzá be, aztán utána hátra dőlhetsz, és megvárhatod, hogy hátra történik valami, jó? És még lehet, hogy fog is. Jó? Szoktam volt mondani, hogy aki behoz 2 embert, az olyan, mint a lottó, hogy pici teljesítményért nagyon nagy juttatásokat lehet elvárni, vagy nagyon nagy ellenszolgáltatást lehet elvárni, vagy eredményt. A mi esetünkben ez most igaz lehet, gyakorlatilag, hogyha valaki kirak 10 nevet jobbra és 10 nevet balra, és utána hátradől és megvárja, hogy mi történik, lehet, hogy jövő nyáron lottószelvényeket fogunk húzni, és nem jutalékokat fogunk fizetni, mert ez bejöhet, hogy jobbra egy kínai csapat, balra egy orosz csapat beesik, akkor gyakorlatilag lottószelvényeket fogunk húzni, és nem jutalékokat kifizetni. Viszont, ami a jó hír, hogy ezt nem egyszer, hanem utána hetente. Jó? De én mindenkinek azt javaslom, hogy ezt a névlistát jobbra és balra tegye ki az üzletében. Viszont, ha bekerülsz egy olyan vonalra, és innentől csak ilyen vonalak lesznek majd az üzletbe, később megérted, ahol a felső vonal, amikor te becsatlakoztál, még most kezdted el fújkálni vele a családot a lavilla, ha ki akarja, ha nem akarja, elkezdted vele fújkálni, és gyakorlatilag a szponzoraid, a szponzorvonalad elkezd neked betenni fölülről emberkéket az üzletedbe. Na ilyenkor van az, hogy a siker után, amikor látod, hogy működik a termék, úgy döntesz, hogy elindulsz az üzlettel. Van már alattad egy forgalom ezen az oldalon. Hát ez lesz az erősebb lábad. Nyilván, mert a másik oldalon még nincsen semmi. Mit gondol ilyenkor a jó magyar parasztész, meg hát a matematika is ezt mondja?
meg egyébként azért kicsit kabzsik is vagyunk, hogy miért raknék én erre az oldalra embert, hát itt már úgyis sokan vannak. Hát berakok mindenkit ide? Úgyis ezután a forgalom után fogom kapni a 10%-ot. Hát logikus, nem? És mindenki, aki elindul az üzletben, elkezdi a belső oldalon építeni az üzletét. És első ránézésre ezzel nincs is semmi baj. Viszont ennek később az lesz az eredménye, hogy van neked egy olyan fád is, ahol azt nézzük, hogy közvetlenül kik azok, akiket te behoztál az üzletbe. És ez az a fa, akit te beépítesz gyakorlatilag ide jobbra-balra a lábba. Ezek a te frontjaid. Ezek a te személyes ismerőseid. Nekik, amikor bejönnek az üzletbe, te azt ígéred, hogy segítesz nekik. Hát legalábbis remélem. Na most, amikor te őt beteszed mondjuk ide, őt meg ide, akkor mikor segítesz nekik? Neki is és neki is. Akkor, ha ide a külső oldalra valahova beteszed a következőt. A következőt meg mondjuk ide. És ő is közben behelyezi az ő embereit, de ha ide teszel valakit, és mindig azt szoktuk mondani, hogy a kisebbik lábnak a végére az a legjobb pozíció, de bármelyik lábnak te rakhatsz a végére, lehet, hogy néha az egyik kisebb, mint a másik, vagy fordulhat ez, de gyakorlatilag az a fontos, hogy amikor beteszed ide a külső érre, akkor mindenkinek, akit oda betettél, azzal az egy emberrel segítesz. Viszont, ha neki, mert ő mondjuk édesanyád, de nem épül az üzlete ebben az irányban úgy, ahogyan azt szeretnétek, és ide beteszel valakit, akkor kinek segítettél? Neki, fölötte mindenkinek, de itt lefelé senkinek. Ugye, mert betettél ide a belső oldalra. A következő probléma az az, hogy ő is azt fogja mondani, hogy Szponzi, hát nekem segíts. És beteszel ide. Szerinted hány ilyen vonalat bírsz majd segíteni? Szerintem nem túl sokat. Jó? Tehát az első szabály, ökölszabály, és tényleg ez a legfontosabb szabály a hibrid binárisokban, hogyha behozol frontot, még édesanyádnak sem teszed be a belső oldalra. Jó? Tehát mindig csak a külső oldalra segítesz. Oké? Erőláb. Így teljesül a csapat segítése, nincsenek viták, hogy ki kinek segített, és van egy nagyon fontos megoldása még ennek a dolognak, hogy gyakorlatilag ne azt nézd most, amikor te elindulsz az üzletben, és elindítod az üzlettársaidnak, és csinálod ezeket a pozíciókat, hozod be az embereket, hogy ne azt nézd, hogy most mi történik. Azt gondold egyszer végig, hogy mi történik akkor, hogyha alatta több százezren lesznek. Jó, tehát ne azt nézd, hogy most ez a 3 ember, akit most hozok be, ez hogy lesz. Nyilván fontos, mert helyezned. Gondolkodj nagyon nagyba. Ha valami nem működik 300 000-nél, az 10-nél sem. Az nem jó 10-nél sem. Jó, ez a hálózat marketing első szabálya. Jó, csak nagyban. Ha valami nagyban működik, az működik kicsiben is. Ha nem működik nagyban, akkor kicsiben meg tudod csinálni, de abból nem lesz nagy. Jó? Anyósom sztoriát szoktam mindig felhozni, ezt is majd kivágjuk. Példának ő mondta nekem egyszer, még jó néhány évvel ezelőtt, hogy Misi, kitaláltunk egy nagyon jó stratégiát. Ő egy vidéki kisvárosban lakik Tolna megyében, és ott nagyon nagy divat, vagy hát ez egy ilyen piacváros, ahol ő lakik. És mondta nekem, hogy ugye van ez a névlista meghívás, bemutató, eljönnek a vendégek, vége, lekövetés, stb. Mennek az üzleti lépések. Kitalálta, hogy a bemutatóra úgy tudna több embert behozni, hogyha kimenne a piacra, kirakná a termékeket, kibérelne ott egy helyet, és amikor jönnek arra az emberek, és ránéznek, hogy mi ez? Akkor ad nekik egy névjegykártyát. És álltam így vele szembe, mondta, hogy tudom, azt fogod mondani, hogy ez nem másolható. De azt mondja, másolható, mert nem mondok ott neki semmit, hanem megmondom neki, hogy majd meghívom egy bemutatóra, csak számot cserélünk. Mondom, oké, és mi fog történni? Hát utána eljön rendesen a bemutatóra, hogy ez a szisztéma, ami másolható, ott megtartom neki a bemutatót, és utána használja a terméket, és utána elindulunk üzletileg. Mondom, jó, és amikor elindultok üzletileg, akkor ő mit fog csinálni?
Hát fölhívja az ismerőseit telefonon, mondom, biztos, hogy nem. Hát ő nem így lépett be. Ki fog menni a piacra csütörtökön? Kibérel egy asztalt? És mindenki, ne, hát először megmondom neki, hogy írjunk névlistát, ne, mondom. Hát ő így lépett be, hát lehet, hogy te ezt meggyőzöd róla, hogy ne. Hát ezt onnan fogod tudni, hogy mégis, hogy a piacnak a másik felén bérel asztalt, és ott titkosba csinálja, hogy te ne tudjál róla. De hogy csinálja, az 1000%, mert mondhatsz te akármit, te meggyőzted, hát ő is így jött be. Mondom, ha ez ráadásul még működik is, akkor itt 2 hónap múlva szegény kofáknak esélye sem lesz asztalt bérelni, mert mindenki termékbemutató asztallal fog ülni és névjegykártyával. Oké? Tehát azt kell megnézni, hogy minden technikánál, és amikor valamit akár az üzletszabályzat is tilt, hogy ne forgalmazz kiskereskedelembe online és egyéb felületeken, az azért van, mert képzeld el azt, hogyha itt most mindenki online elkezdi forgalmazni. Hát fölmész az internetre, és azt mondják, hogy minden évben megduplázódik az internetnek a tartalma, vagy az információnak a tartalma. Hát ahogy a lavillamos növekszik, ez a szám ez sokkal nagyobb lenne. Tehát sokkal gyorsabban nőjön. Jó? Tehát nem működik, meg el fogsz veszni az erdőbe. Tehát vannak olyan technikák, amik kicsiben működnek, de ha nagyban is működnek, akkor tönkreteszik az üzletedet. Oké? Tehát arra vigyázz mindig oda, hogyha ötletet találsz ki, hogy az nagyban működik-e. Én azt is szoktam mondani, hogy a multilevel marketing halála a kreativitás. Jó? Tehát először legyél olyan vezető, aki 10 000 eurót keres a kisebbik láb forgalmából, bináris jutalékba, és utána találjuk ki közösen, hogy lehet ezt máshogy csinálni. Jó? Addig ne. Hát ha nem jön be, és túl sokan lesztek a piacon. Oké? Tehát még egyszer, akiket behozol az üzletbe, azok jobbról vagy balról, erőláb, külső. Ha mégsem jönne össze valakinek, vagy elfelejteni, akkor a gép automatikusan a kisebbik láb végére fogja fölhelyezni, tehát jól helyezi el az embert, köszönöm, hétfőn, este, de azért hagytuk nyitva a lehetőséget, hogy mégsem automatikus ez a rendszer, hogy te lehet, hogy úgy döntesz, hogy tudod, hogy kit léptetsz be, tehát nem biztos, hogy te a kisebbik lábra raknád, hanem lehet, hogy az erő oldalra. Jó? Ezért hagytuk nyitva a rendszert. De ha mégsem csinálná semmit, akkor matematikailag a gép a jó megoldást fogja választani. Tehát édesanyámnak sem a belső oldalra. Viszont hogyan csináljuk akkor ezt a külső oldalt? Tehát elindulsz most a rendszerben, és ugye van a szponzorokkal egy közös lábad, akkor hogyan helyezd el az embereket? Nagyon sok jó technikát láttam, és tudom, hogy itt egy-két vezető a csoportban jó technikákat másoltat be a rendszerébe, ezért én ezt javaslatként mondom neked, beszélj a felső vonaladdal, hogy hányat jobbra, hányat balra. Egy általánosan jól működőt láttam én több cégnél is, ahol ezt bevezettük vagy bevezették, az az volt, hogy amikor te megírod a névlistádat, és elindulsz a szponzoroddal, akkor az első 3 embert, ez vagy te, az első 3 embert, azt helyezzétek el ezen a külső vagy közös lábon. Jó, itt még úgyis segít a szponzorod. Az első 3-at ide, a 4-et pedig a belső oldalra. Oké? Ezt azért csinál, akármekkora az a láb. Jó? Tehát lehet, hogy most alattad már van egy nagyon hosszú láb, egyébként innentől csak nagyon hosszú lábak lesznek, ha ezt csináljátok majd, mindenki, mindjárt meglátod, de hogyha van alattad egy hosszú láb, akkor is. Jó, akkor is az első 3 embert ide a külső oldalra. És ne ez a sógorom lányának, a fiának az öccsét, aki semmit nem fog csinálni, jó, hanem beszéld meg a szponzoroddal, majd ezt mindjárt elmondom, hogy hogyan tegyétek, és jó embereket rakjál erre a külső közös oldalra. Jó? És a 4. embert azt pedig belőle. És onnantól belőle. Mi fog történni? Képzeljük el, hogy te vagy az első ember a rendszerbe. Évától itt most egy picit elnézést kérek. Jó, elveszem az első. Egy pillanatra utána visszaadom. Jó, az első kártya lehetőségét. Te vagy az első ember a rendszerbe. Beteszed 3 nagyon jó emberedet erre a külső oldalra, és mit mondasz nekik, hogy ezt másolják ők is le. Mit fognak ők is csinálni? Fogják, és ide
mindannyian elkezdenek 3-3 embert betenni erre az oldalra, és utána benyitják az üzletet, ugye a negyediket elkezdik betenni. Mit teszel te? Kinyitod a negyediket, és azt mondod neki, hogy ő is tegyen ide be a belső oldalra 3 embert. Ugyanezt történik ugye ő felé is. Nagyon fontos ez, mert ő, akit ide betettél, fölötte nincs egy erőláb, mint fölötted volt, ő neki te vagy egyedül. Oké? Tehát neki te tudsz csak segíteni. Ezért ő neki azt mondod, hogy tedd be az első 3 embert, és az összes többi névlistádat pedig beteszed neki utána. És azt mondod az összes többi névlistádnak, hogy az első 3 embert ide. Mi lesz nagyon gyorsan ezzel a lábbal? Hát olyan lesz, mint ez. Fut lefelé, mint a golyó, mert mindenki kiteszi az első 3 jó embert erre az oldalra. Mit csinál utána mindenki ezen a vonalon? Megnyitja, ugye a 3 után benyitja az elsőt belülre. És mit mond neki? Hogy az első 3 jó emberedet tedd erre az oldalra, a velem közös oldalra, együtt fogunk dolgozni, ez egy csapatmunka lesz. Tedd ide, és azt mondja neki utána, hogy én is folyamatosan segíteni fogok még neked természetesen, és mindenkinek ez az oldal, ez nagyon intenzíven elkezd elgurulni. Jó? Mit fog itt mindenki csinálni? Betette az első 3 embert, utána beteszi ide az első emberét, mindenkit utána betesz alá, mert ez a vonal ez menni fog lefele, tehát valóban 3 embert kell, ha jól csinálod, biztosan csak 3 embert kell betenned, az összes többit segítheted ide, mindenkinek azt mutatod, hogy jól működik az üzlet, és ha mindenki oda teszi a 3 emberét, akkor ez a vonal is nagyon gyorsan elindul lefelé. És ugyanezen az elven a belső lábak is mindenhol. Na, ez így egy stabil üzlet. Csak így lehet stabil az üzleted. Ha mindenki azt csinálja, ellentétben ezzel, hogy azt mondja, hogy a szponzorok itt tolják lefelé. Ide beteszem anyukámat, majd megveszem neki a 80 eurót, hogy azért meglegyen jobbról is, meg balról is. Ugye ez a felelős szponzor, tehát ez a rabló szponzor. És utána azt csinálja, hogy mindenkit eltesz erre, mert hát ez a nagy lábod a minek rakna. Az nem segítség. És tudod, mi a szomorú? Hogy ez ki fog derülni. Mert ha alatt a csoportok vannak, akkor tudni fogják azt, nekem elhiheted, hogy ki van itt, meg ki van itt. Mennyire lesz neked hiteles az a felső vonal, akiről tudod, hogy az édesanyja van neki a jobb lábába, a bal lábába meg berakott mindenkit. Neked meg nem segített. Azzal fogsz konzultálni? Nem nagyon. Én meg nem nagyon szeretném, hogyha ilyen szponzorok lennének itt a Lavi Light-nál. Oké? Tehát segíts mindenkinek, ha csak ennyit is, úgyis, hogyha az a láb elmegy, vagy az egyik lábad elindul, akkor a másik oldalra kell. Mert lehet, hogy aztán az egyik erősebb lesz akkor a másikra, de nagyon fontos az, hogy példát mutass, hogy mintát mutass. Itt ma többször is elhangzott, és nekem a példamutatásról mindig az jut eszembe, hogy emberek azt csinálják, hogy amiben jók, azt amikor azt mondják, hogy példamutatás, azt elkezdik jobban csinálni. Tudod, ha valaki csinos, akkor még csinosabb lesz. Valaki pontos, akkor még pontosabb lesz. Én azt gondolom, hogy a példamutatásnak az a lényege, hogy amikor olyat csinálsz, amit egyébként nem szoktál. Jó? Tehát ha pontatlan vagy, és pontos leszel, na az példamutatás, mert arra felkapják a fejüket. Ha te pontos voltál, és még pontosabb leszel, arra nem nagyon. Ha te csinos voltál, és még csinosabb leszel, ez egy nagyon pozitív dolog mindenki számára, aki téged lát, de valójában ezt az emberek nem nagyon veszik, hogy mindig csinos vagy. Jó? Tehát légy szíves, olyan dolgokat csinálj mostantól, ha példát akarsz mutatni, amikben gyenge vagy, és ne olyanokat, amiben erős. Jó? Úgyhogy legyél jó szponzor, és segítsd az üzlettársakat ezzel a technikával, és hát logikus, és meg is ígérem neked, hogy nagyon nagy üzleted lesz. Viszont lehet, hogy te már egy olyan vagy, akinél már mondjuk ez nem jól épült így föl. Vagy láttad máshol, hogy ilyen mátrixokat kell építeni, vagy sorokat kell töltögetni. Most nem megyek ebbe bele, majd talán egy következő előadás alkalmával, hogy azok itt miért nem működnek jól, és miért ez működik csak itt jól. De lehet, hogy már nem így épült fel az üzleted, és ennek a
nem jól alkalmazott technikának, tehát hogyha te a belső oldalra építkeztél, van egy nagyon nagy hátránya, az pedig az, hogy ide belépíted a névlistádat, és erre az oldalra nem marad. Tehát akkor van rosszul összerakva egy üzlet, ha mindenki így gondolkodik, hogy anyukámat beteszem a közös oldalra, mert az az oldal előbb-utóbb leáll. Ugye nem pörög bele ez a létszám, amit én itt az előbb felrajzoltam. Az az oldal leáll, és közben miközben leállt, és te folyamatosan a másik oldalra koncentráltál, gyakorlatilag arra elbillen az üzleted, mert hát oda tetted az energiádnak a legnagyobb részét, vagy hát szinte teljesen az energiáidat. Mi történik? Leállt a másik oldal, fölülről nem, akkor mit csinálok? Oda kéne, de oda már nincs kit. Nincs kivel dolgozni. Mi történt? Eldől az üzleted az egyik oldalra, leáll a jutalék, leáll a vonal, és ha ez befele lemásolódik, akkor leáll gyakorlatilag ez az egész ág. Egyszerűen azért, mert az elején nem jól kezdted. Úgyhogy lehet, hogy még időben szólok, hogy ezt gyorsan ki kéne javítani. Hogyan lehet ezt gyorsan kijavítani? Na most azoknak is segítek, akik most kezdték, ők már nem tudnak arra hivatkozni nálam, hogy elrontották. És azoknak, akiknek meg kifogyott a névlistája, azoknak pedig szeretnék adni egy eszközt a kezükben, amivel még gyorsan ezt a névlistát meg tudják egy kicsit bővíteni. Azért a jó hírem az a régieknek, vagy akik már láttak hálózati marketinget, hogy ilyenkor szokott az jönni, hogyha nincs már névlistád, akkor kezdj el ismerkedni. Hát a Lavilbe nem nagyon van idő. Azt elárulom. Tehát, hogyha te utol akarod érni az egyébként elszállt, vagy gyorsan elindult nagyobbik lábadat, akkor itt nem nagyon van idő arra, hogy te itt nyilvános helyekre menjél és ismerkedj. Bár roppant szórakoztató néhány esetben, de még ott fölépíted azt a bizalmat, valakinél még ha nagyon ügyes is vagy ebben, hogy veled üzletileg együtt gondolkodjon, azért ez egy hosszadalmas folyamat, és az a láb az úgy nagyon el fog menni. Van viszont egy másik technika, amit ajánlatkérésnek hívnak, amit szintén nem sokan szeretnek, ez a másoktól, tudod, van egy-két név olyan, akinek ez a termék is tudna úgy segíteni, mint neked, tehát biztos ismeritek. Ha direkt értékesítési üzletkötői tréningen lennénk most, akkor elmondhatnám azt, hogy a te névlistád az arra se lesz elég, hogy gyakoroljál, mert ha ott nem működik a folyamatos ajánlatkérés, akkor te az első 3 hónapot sem éled meg mondjuk egy biztosítási üzletkötőként. Bár a biztosítók azért veszik föl az üzletkötőket 3 hónapra, mert kilövöd a névlistádat, utána nem tanítanak meg arra, hogy hogyan lesznek másik névlistáid, és hogy gyakorlatilag kifizették ezt az első 3 hónap próbaidő díjat, lelőtték a névlistádat, és kb. Így el is köszönhettek egymástól, mert nem fogsz tudni megélni a jutalékból, mert nem tudsz kötni. Jó? A hálózati marketing azért ilyen szempontból sokkal, de sokkal kisebb létszámmal, vagy kisebb létszámú névlistával is építhető. Gyakorlatilag azt mondom, hogy ha egy 300-500 fős névlistát meg tudtál írni, én azt gondolom, hogy az szinte bármilyen szintünkre elegendő, hogyha az jól van behozva az üzletbe. Jó? Tehát jól van motiválva az előbb felrajzoltakkal, és jól van behozva az üzletbe. De mi van akkor, ha ez mégis elfogyott? Mi van akkor, hogyha neked van az ismeretségi kördben az összes hülye? Lehet. De többen úgy érzik, hogy az övékében. Azt mondják, hogy azért vannak elég komoly átfedések, tehát azt mondják, hogy a 8. emberrel mindenki eljuthat egy nagyon fontos emberhez. Ez azt is jelenti, hogy mindenki viszonylag rövid úton elérheti azokat a hülyéket, amiket a többik ismernek, vagy a többiek is ismernek, jó? Oké, egy-ketten vizuális típusok hallom. Na most, ahhoz, hogy te viszonylag kevés találkozóból, vagy egy viszonylag rövid névlistából építs üzletet, ennek van egy nagyon fontos kulcsmondata, az az, hogy a más emberek névlistája. Az nem a te névlistát kell, hogy legyen. És mindjárt elmondom, hogy miért. Amikor te elindulsz ebben az üzleti vállalkozásban, van egy nagyon fontos eleme, az az, hogy használd a felső vonaladat, a szponzorodat. Ezt úgy hívják, hogy bizalmi háromszög, vagy te, a szponzorod és a jelölt. Amikor ti elmentek és leültök egy ilyen közös találkozóra a jelölteddel, akkor ugye ott neked föl kell építened a szponzorodat, és ő elmondja a jelöltnek azt, hogy mi ez a lehetőség és mi ez az üzlet. Na most nagyon fontos azt kihangsúlyoznom, hogy mivel itt mindenki lefújkálja gondolkodás nélkül az ismerőseit, és még ráadásul 3 perc múlva hat is náluk,
Ezért ezek a bizalmi háromszögek, meg ez az eladás technikai tréning, hogy először add el magadat, utána a céget, utána a terméket, utána az üzletet, és akkor utána, vagy fordítva először az üzletet, és utána a terméket. Ezek általában nálunk nem nagyon működnek, mert mindenki az első 3 percben átugorja az egész folyamatot, mert azonnal működik a termék. Jó, tehát kicsit ezért gyorsabb a történet. De mégis, mikor valakivel leülsz, és az elején, amikor megírod ezt a névlistát, akkor a szponzoroddal olyan emberekhez menj el, aki nem elalszik a beszélgetés közben, meg olyat, akit egyáltalán nem érdekel ez a dolog, hanem a szponzorodat olyan emberekhez vidd el, akik neked nagyon fontosak, hogy üzletileg elinduljanak, kvázi azok, akiknél te nem vagy annyira hiteles. Tehát még nálad is jobbak. Jó, oda vidd el a te szponzorodat, oda kell az ő segítsége. Na, mikor elviszed a szponzorodat, és leültök a jelöltel, akkor te, ilyenkor a könyvek azt írják, hogy építsd fel a szponzort, hogy ő a csillagok háborúja, tehát valonnan nagyon magasról jött, és és nagyon szeret, és nagyon tudja, és előről, hátulról ezt a terméket ismeri, és 1000 éve használja, hogy ez nálunk egyébként is hülyeség, mert még pár hetes a dolog. De valahol nagyon fölépíted, ha nem megy másképp, akkor mondasz, hogy szépen veszi a levegőt, ugye, hogyha ez nem igaz, hogy valamit mondani kell a szponzorról, és ott ül a jelölt, és akkor ő neki egy hiteles ember elmondja az információt. Ezt azért csinálják, mert a jelöltnek ez az információ tőle egyenesből nem lenne hiteles, ezért nagyon nehéz az, amikor te ismerkedsz valakivel, mert saját magadat kéne fényezni, hogy fölépíted magadat. Viszont köztetek van egy bizalmi szál, azért jelöltem hullámosan, ez lehet, hogy ingatag, és ez alapján, a bizalmi szál alapján, ha te fölépíted neki a szponzorod, akkor neki ez az információ hiteles lehet. Jó, és akkor ő elmondja neki. Na most én azt javaslom, hogy amikor leültök így 3-asba, akkor ne a szponzorodat építsd fel, őt is, hanem először építsd fel a jelöltet. Jó, mert ez mindig úgy szokott kinézni, hogy ott ül a jelölt, lehet, hogy te is már voltál ilyen jelölt, hoznak valakit, jön az ötönyös jóképű csávó, tudod, ez a nagyon, most lóvé, most meg leszel nagyon masszírozva, tehát ez a tuti, hogy belépsz. Ott ülsz, és már föl vagy készülve, hogy ebből nagyon komoly verekedés lesz. Jó? Tehát jön karatterruhában, mint én is most, a zöld nyakkendő, vagy majomszett, én úgy is szoktam hívni, és akkor jönnek, és nagyon meg leszel üzletileg motiválva. És ott ülsz, és már föl vagy készülve, hogy itt most mi fog történni. Volt már ilyen, nem? Erre fogják, és a szponzort fölépítik. Ilyen lehetetlen magasságokba, ugye gondolva arra, hogy most aztán ilyen kicsi lettél, és történjen, aminek történnie kell. Tehát, hogy most akkor, ami jön, az téged így el fog vágni információ. Az a baj, hogy te így fogsz csinálni belül. Vagy hát a jelölted. Ezért, amikor leültök, te kezdjél úgy, hogy először fölépíted a jelöltet. Ez egy egyszerű dolog legyen, hát lehetőleg ne hazudjál, mert az úgy necces lehet, vagy nem jól jön ki. Tehát nem mondd azt, hogy szőke, hogyha barna, vagy tehát valami ilyesmi. Vagy hogy ügyes, okos, hogyha nem, de mondjál olyanokat, ami igazul. Tehát mondhatod azt, hogy például nagyon nyitott az egészséges életmód irányába, vagy egy kedves régi jó ismerősöm, aki nagyon kíváncsi arra, hogy ezek a termékek hogyan működnek, mondjál róla valamit. És amikor te ilyeneket mondasz, és ez nagyon pici egyszerű dolog, hogy egy régi kedves ismerősöm, nem az jó érzés lenne, hogyha valaki rólad ezt mondaná. Hogy azt mondod, hogy nyitott az egészséges életmód vele, és ebben nekem nagyon hiteles is egyébként, mert sokkal egészségesebben él, mint én. Vagy bármi, ami neked eszedbe jut. Nem, ott egy kicsit ő emelkedik. És utána építed föl a szponzorodat. Hogy ő pedig ebben a témában, és régóta, és nem tudom, és ez meg az. Oké, mi történik? Szintre emeled őket. De nagyon fontos az, hogy itt a jelölt is jól érzi magát. Tehát egy szinten van, és nem az van, hogy lenyomták valahova. Jó? Tehát először a jelöltet építjük fel, utána a szponzort, utána hátradőlsz és iszod a kávédat, jó? Ha te tudsz többet a lavírról, akkor sem szólsz bele. Tehát annál rosszabb nincs, amikor mondod a jelöltnek az üzletet, vagy épp a terméket, és ott valakinek eszébe jut még valami a meghívónak, és akkor, ja, még azt ott, még azt, még... és mindenki így ránéz, tudod, ez elakadt a tű. És akkor mit csinálsz, szegény szponzor, kezdheti előről. Hát én nagyon sokszor voltam így, mert én szangvinikus vagyok, a párom melankolikus, én szeretek így mesélni, a párom meg az adatokat szereti. És akkor volt olyan, hogy azt mondtam, mint a 240 féle hatóanyag. 246. De 30 éve van a cég a piacon. 29. Nem mindegy. Ha azt mondtam volna, hogy 1, akkor vagy 29, az oké,
De az legyen jó, nehogy félre menjen a dolog. Tehát biztos voltál már te is így. Tehát a lényeg az, hogyha te ott ülsz valakivel, bemutattad őket, utána akár mekkora marhasságokat mond, kérlek maradj csöndbe, hadd beszélgessenek ők egymással, jó? Ők vannak szinten. Iszogasd a kávédat, majd utána kidumálod, hogyha a szponzorod hülyeségeket beszélt, jó? Na, hogyha ez a bizalmi háromszög létrejött, akkor te be tudod hozni ezeket az embereket, de amikor te megírod a névlistádat, biztos írtál már ilyet, ha nem, akkor most fogsz, ezt a névlistát 3 kategóriára osztja mindegyik könyv, vagy általában 3 kategóriára osztja. A, B és C nevek lesznek ezen a listán. Ugye vannak ilyen szabályok, hogy amikor leírod ezt a névlistát, akkor az első nevek azok általában a közvetlen hozzátartozók, családbarátok, ismerősök, ugye ők, akik először eszedbe jutnak. Aztán a távolabbiak és a legtávolabbiak, akik legrégebb óta nem ismertek, hálózati tapasztalat, hogy ott van a legnagyobb találati arányod, tehát azt mondják, hogy fordítsd meg ezt a listát, és kezd a legvégén. Akkor leszel sikeres. De ezzel szemben mi magyarok azt csináljuk, hogy mindenképpen a barátokat, családot akarjuk először ezzel az üzlettel megtalálni, ahol a legkisebb a találati arányunk. Szoktam is mondani, itt az első 2 hétben kiderül az, hogy ha azt valaki kibírja a családi, baráti, ismeretségi körökből a nemeket, meg a francba elküldéseket, az már biztos, hogy sikeres lesz. Mert a legtöbben ott föladják. Tehát mi gyorsan szeretjük ezt az üzletet építeni, vagy magunkat leépíteni is. Úgyhogy először megtalálják a családi, baráti, ismeretségi kört. Én mégis a Laville kapcsán azt mondom mindenkinek, hogy ne fordítsd meg ezt a listát, hanem kezdj a családi, baráti, ismeretségi körben, és egész egyszerűen azért, mert olyan a termék, hogy nem engedheted meg magadnak, hogy a családi, baráti, ismeretségi köröd 1-2 hónap múlva azt mondhassa neked, hogy miért nem nekem szóltál először. Lehet, hogy olyan problémája van, csak nem tudod, vagy neki, vagy a gyerekének. Én ezért azt csináltam most is, mint már máskor is, hogy a baráti ismerősi körömbe kiosztottam a terméket, vagy az erről szóló anyagot, vagy küldtem egy e-mailt. Mondta 1-2 barátom, hogy Misi, tudod, hogy milyeneket nem szedünk. Mondtam neki, hogy tudom, de adod az asszonynak, hát ha neki több esze van. És az e-mailt nagyon jól elmentettem, hogy tudjak rá hivatkozni, hogy én szóltam. Tehát a felelősség nála van. Azt csinál, amit akar, jó? De ebből a B-ből van neked a legkisebb találati arányod arra, hogy üzletet építs. Jó? Az A-lista az, aki még nálad is jobb. Szerinted. Azért azt megígérem, hogy amikor ővelük leülsz, azért lesz 1-2 olyan eset, amikor ők máshova fognak kerülni ebből az A kategóriából, csak most valamiért úgy gondolod, hogy ők szebbek, okosabbak, jobban futnak nálad, gazdagabbak, sikeresebbek. Az az A-lista az, akit neked a szponzoroddal meg kell keresned. Szokták tőlem kérdezni, hogy lehet azt biztosan tudni, hogy valaki mondjuk az A-ba vagy a B-be tartozik, mert nem biztos, hogy tudom. Szoktam mondani, hogy a B-be azok tartoznak, aki a baráti ismeretségi kör, akitől úgy várod, hogy pozitív visszacsatolást kapjál, mert ismered. Ezért fogsz a legnagyobbat csalódni. A legtöbb esetben. És tisztelet a kivételnek. Az A az, akit meg nem mersz fölhívni, mert őt úgy is hívjuk, hogy a betói lista. Ez a sikeresebb, jobb nálam, és most hívjam föl ezzel. Ők azok, akiket akkor akarod fölhívni, amikor te már sikeres vagy. Tudod, amikor oda mehetsz, hogy 1000 euró hetente? Azzal elég nehéz vitatkozni, nem? Tehát akkor a hülye nem lehet. Jó? Viszont az A-sok ebben a kategóriában vannak, a C-sek pedig azok, akiknél úgy vagy vele, hogy elmondom neki, ha nem tetszik, akkor elmondom még egyszer. Ha akkor se, akkor meg arra van az ajtó. Jó? Tehát ők a szinten aluliak. Ezt jelölheted úgyis a listában, vagy szokták ilyen nyilakkal, hogy szinten felüli, szinten vagy szinten aluli. Hál' Istennek mindenhol lesz pozitív és negatív csalódásod. Tehát a másra nem lesz jó ez az üzlet, az, hogy megtudod az ismerőseidről, hogy melyik csoportba tartoznak. Azt is, hogyha nem abban, amelybe te gondoltad őket. Jó? Na most így megkeresed a kapcsolatrendszeredet ezzel a logikával, és mentek a szponzoroddal az A-sokhoz első körben. Tehát ne őket hagyd addigra, mire üzletileg sikeres vagy, hanem most keresd meg őket az elején. És ezt főleg akkor nagyon komolyan mondom neked, ha most vagy először ebbe az üzletbe. A régiek tudni fogják, hogy érzésből is, hogy mire gondolok, neked meg elmesélem, hogy mi fog történni. Hát itt elég gyorsan épül az üzlet, de tegyük fel mondjuk, hogy
legyenek ezek hónapok, mert hallottam, hogy itt ez hetek alatt megy, de maradjunk, és látom is, de maradjunk abban, hogy hónapok, jó? 3-4 hónap alatt, mondjuk te elindulsz, és nem keresed meg az ásokat, hanem elindulsz a B-ben és a C-ben, és mondjuk itt a 4. hónap végén, mondjuk egy líder leszel, elérsz egy sikeres üzleti szintet, megvan a bónusz kimutatás, meg tudod mutatni, azzal már nem nagyon lehet vitatkozni. És elmész az ásokhoz. Na majd most. Erre varjon gombot. Autós program is megvan. Oda mész, és most már megmutatom neki, hogy mi ez az üzlet. Jogos. Oda mész hozzá itt, megmutatod neki az üzletet. Tudod, mit fog mondani? Tessék? Vagy benne vagyok, igen. Én nem erre gondoltam, de jó, igen. Tehát vagy az, hogy benne vagyok, már használom. Ez az egyik, de lemaradsz róla, nagyon fontos. A másik az, amikor téged meglát, azt fogja mondani, hogy te olyan vagy. Mert tudod oda-vissza a lavilt, a marketing tervet, meg mindent. 4 hónap múlva tuti fogod tudni. Oké? Ha most odamész hozzá a szponzoroddal, hát hallja a telefonban, hogy kivered a fogad az idegességtől, annyira be vagy tojva, hogy ő egy ás. Nem? Az átmegy a telefonba. Erre odamész hozzá, röviden beszéltek valami gyanús kozmetikumokról, hát ha meglátja az üveget, akkor meg teljesen még gyanúsabb lesz a dolog. Sokat se tudsz róla mondani, mert hát szinte semmit. És ahhoz is kellett valaki, hogy eljöjjön veled segíteni. Tehát tuti hülye vagy. Tehát biztos volt benne, hogy vele te nem egy szinten vagy, tehát hogy te nem más vagy, most ezt be is bizonyítod neki. Hogy B-be vagy, C-be vagy. Na most ez a jó fejhálózatvezető, nem? Tehát jól járassuk le magunkat az ismerősi körbe, abból lesz üzlet. De egyébként igen. Tudod, hogy miért? Hát valószínűleg, ha más ilyen nem, akkor sajnálatból vesz tőled. Jó, tehát ide berendezted magad a testedet, fölvettél valami ruhát, eljöttél, ott van valami pasi veled, jó, az üveget még ne is vigyétek el, mert hát ha meglátja, rendel tőled valamit, más nem sajnálatból, ha magára meri fújni, mondjuk onnantól nyerő vagy, mert működik a termék, de gyakorlatilag azt látja, hogy ezt. Azt, ami most vagy. És nem baj, ha nem vesz. Mert elkezdi használni a terméket, és az működik. Elkezdi használni a terméket, és minden hónapban, vagy 2 havonta, amikor újra rendel, vagy új termékeket próbál ki, vagy beszéltek, akkor te mesélsz neki arról, hogy éppen melyik üzleti szinten vagy. Én azt is szoktam csinálni, hogy 4 évente hív fel, és mondj neki egy ilyet, mondjuk amikor hétfőn így be vagy indulva, mint amit itt ma többször is hallottunk, hogy hétfőn este még ennyi pont, meg annyi vissza volt, és hív föl például ezzel a szöveggel, hogy figyelj, benne vagyok ebbe a lavilos üzletbe. Ja, tudom. Na most hajtok a következő szintre, mindenképpen meg fogom csinálni. Tehát nem ez a könyörgünk, hogy ha vennél valamit te még utoljára, akkor meg tudnál csinálni, de ha nem, akkor még. Tehát nem így, hanem meg fogom csinálni, a segítségedet szeretném kérni. Mit fog mondani? Melyik szintet? Tudod? Melyik szintet? És te bemondod neki azt a szintet, ahol éppen. Az meg lehet, hogy neki nem megfelelő, mert a startup az meg nem annyira. De a lídernél már emlékezni fog a számokra, meg az összegekre, és valamelyiknél, akár 2 havonta, hogyha fölhívod, vagy akár hetente, akkor valamelyiknél beugrik neki, hogy bakker, azt mondták, hogy ott 1000 euró van hetente. Azért az na. Hát ez a szegény szerencsétlen, aki a múltkor itt volt a szponzorával, elmondani se tudta, akkor én majd tudnám. Oké? Tehát az a lényeg, hogy 4 hónap múlva, vagy 2 hónap múlva, vagy néhány hét múlva, amikor te elérsz szinteket, és pénzt fogsz ebből keresni, és jól működik az üzleted, és látszik is rajtad, ne akkor menj oda, mert akkor rád néz, azt az állapotot fogja látni, és azt fogja mondani, hogy neked azért megy, mert te olyan vagy. És az a helyzet, hogy igaza lesz, mert addigra te olyan is leszel. Jó? Tehát csinálj magadból nyugodtan a hülyét most az elején, onnantól nagy felelősséged van, ha nem csinálod meg ezt az üzletet, akkor hülye is maradsz. Most ez az a rész, amit lehet, hogy kivágunk, tehát tudatosan csináljunk hülyét magunkból. Nem megyek tovább, még mindig nem mondtam el a megoldást, hogy hogyan fogtok tudni ebből üzletet csinálni, vagy üzletet építeni. Leírtad ezt a névlistádat. Elmentetek áshoz. Oké?
Ással leültök, elmondjátok neki a terméket, meg az üzletet, meg amit akartok. És azt mondja, hogy oké, rendben van, kérek ezekből a termékekből. Vagy már itt, vagy a következő találkozón, amikor 3 nap múlva, amikor már működik nála a termék, és azt mondja, hogy mi ez? Akkor megkérdezed tőle, hogy figyelj, van olyan a családi ismeret, ha még nem fújkálta le őket. Van még olyan a családi ismeretségi körödben, akiknek ez a termék jó lehet, vagy jó volt, vagy már fújod őket? Ez az ajánlatkérés. Igen. Oké. És itt gyorsan működik a termék, nem 3 hónap múlva. Tehát figyelj oda, viszonylag gyorsan működik a dolog. Na most Ás fog neked adni egy listát. Én 10 névnél többet nem szoktam kérni, mert még elvárják, hogy mind az összeset beszélgessem le, vagy hozzam be. Úgyhogy kérjél 10 nevet tőle, vagy 5-öt, ahogy jól esik. Kértél mondjuk 10 nevet tőle, és ezeket a neveket elteszed, és hazamész. És úgy kezdesz már, amikor kijöttél az ajtón, hogy ezeket felhívod. És megkérdezed tőle, hogy jó napot kívánok. Ilyenkor szoktam mondani, hogy mindjárt mondom a nevemet, ugye, hogy Pácelt Mihály vagyok. Itt szoktam egy picit inni. Iszok is. Azért, hogy legyen a másiknak egy kis ideje sokkot kapni. Tudod, ez a ki? És azt mondtam, mielőtt bárkit fölhívnák, először önt keressen meg. Oké. Az ő fejében lévő névlistájából melyik csoportból fog neked nevet adni? Tessék? A-ból, B-ből, C-ből. Hát ha nagy mázlid van, akkor az A-ból ad. Kicsi az esélye. Hát nem ismert téged, ráadásul te neki valószínűleg C-s vagy B-s vagy. Ugye? Hát úgy van vele, hogy hát ha nem a családtagok tudod, akinek most kell tényleg a spray segít neki, hát úgy van vele, hogy nem tudom, kísérletezzünk neki, lehet, hogy az anyós akkor egyből megadja, de tudod, ez a nem tudom, rámerjük-e fújni, nem merjük-e fújni, meg hát nem vagy neki hiteles, most te megkeresed ott az ismerőseit, nagyon nagy valószínűséggel neked a C-ből fog adni, és a B-ből. És ad neked neveket, hát tudod, ez a majd megkeresett azokkal vagy egy szinten az ő fejébe. Tehát olyat fog neked adni, C-set. Nem mondhatnám, hogy ez a legjobb. Az ás is jó, viszont valószínűleg már működik nála a termék, akkor adja az ásokat. De ha még nem próbálta ki a terméket, biztosan a C-ből ad általában, vagy a B-ből. És ez azért van, mert ahogy te kijöttél tőle, fölhívod a C-seket, az ő névlist, azt a 10 darab C-st. Fölhívod, és Pácelt Mihály, van egy kedves, közös, jó ismerősünk, aki megadta az ön telefonszámlát egy üzleti lehetőséggel kapcsolatban, vagy termékkel kapcsolatban. A C-snek a fejében te kivel leszel egy listába? Fel vagy építve. Felépültél. Ás lettél az ő fejében. Tudod, ez a gyárigazgatónak az ismerőse fölhívott. Mi lehet az? Nem? Nem mondasz el sokat, csak úgy üljünk le, mert meg kéne beszélni. Jó, persze. Na most ilyenkor én azt szoktam mondani, mindenki mondta, hogy egyszer írja meg ezt a könyvet, hogy a genya hálózatépítő, én még csavarok egy kicsit genya vagyok a dolgon, és azt mondom C-snek, hogy hát az a helyzet, hogy a közös ismerősünk, a gyárigazgató úr, nagyon megelégedett régió törzsvásárlón, 2 napja. Még nézegeti otthon, hogy befújjuk vagy de. Fújjuk le a kutyát? Kutyát szeretjük. Fújjuk le a mamát? Hát mit fújjunk le először? Vagy élőre ráfújjuk el? Főleg a Lavil 32-t. Tehát ott tanakodik, hogy mi legyen, de mondom, hogy kedves régi ismerősöm, vagy jó termék használ, vagy használja. Szerencsé az, hogy 3 perc alatt működik, tehát már viszonylag hiteles, egyszer legalább magára fújta. És gyakorlatilag, amikor C-s leteszi a telefont, akkor az a tapasztalatom, hogy általában ő ilyenkor fölhívja Ást. Hogy fölhívott az a valamilyen misi, jó esetben az megvan, és azt mondta, hogy te nagyon régi jó termék használója vagy, másik oldalon tudod Ás, 2 napja van meg a ja, hát végül is igen. Ha szerencséd van, akkor már ugye régebbi a kapcsolat, és akkor már használják, és működött a mamánál, a papánál, meg a kutyánál, meg a gyerekeknél. Ja, igen, akkor működött, oké.
És mondta, hogy te adtad meg a telefonszámomat. Na most képzeld magad Ás helyébe. Mi van? Ást is felépítetted. Ugye, hogy ő megelégedett régió termékhasználó, hiteles, és C is így fölhívja. Hát nem mondja azt, hogy figyelj, ez a Misi nekem a C-s listámban van. Ez egy szerencsétlen. Vettem tőle, mert sajnálom. Egyébként a termék jó. De te is ebben a szerencsétlen C-s listámban vagy. Gondoltam, hogy gyertek össze, aztán ott majd valamit csináltok. Ketten elszerencsétlenkedtek. Jó, hát nem ezt fogja mondani, hanem azt, hogy igen. Jó, már virágokra is ezt fújjuk. Meg amit érünk vele. Jó, tehát próbál oda kerülni, akinek te felépítetted. És mit csinál? C-st neked, C-snél téged felépít. És ezt az egészet. Sok esetben kimegyek, már csak alá kell írnunk. Van olyan, aki mindenképp alá kell írni. Mondom, hogy még nem írunk alá semmit, meg online vagyunk, ő akkor is valamit alá kell írni. Jó, akkor írjunk itt egy fehér papír, majd kitöltjük. Jó, tehát ő be akar csatlakozni, ő ezt akarja. Jó? Ezért a hitelesség miatt. Jó? Figyelj, erre egyszer ráérzel, soha az életben nem akarod többet a te ismerőseidet hívogatni, azt megígérem neked. Jó? Mert ott te benne vagy valamilyen listában. Itt meg folyamatosan az A-ban tudsz lenni. Oké? Na, hogy lesz ebből hibrid bináris rendszer? Hát úgy lesz belőle hibrid bináris rendszer, hogy van neked egy unilevel fád is, ahol mondjuk itt van Ás, behoztad Ást, kértél tőle egy listát, és vannak nála, mit tudom én, kértél 10 nevet, szerintem ha nálad van a cucc, nem mondhatok neveket, de cucc nálad van, és cuccot fújogatod, főleg ott a jelölteket, főleg lesz ez az energiaszpré, most tudod, na az durva lesz, tehát azt lefújod ott a bemutatón, akkor szerinted 5-ből 5 hányan fognak belépni. Legyen az, hogy 10-ből 5-en belépnek, jó? Az egy jó statisztika, nem? Szerintem ennél jobb lesz, de legyen 5-ből 5. Lehet, hogy mellé fújod, mit a szemébe csúszik, mert nagyon ideges vagy nem tudom, és akkor fáj neki, tudod. Jó? Vannak ilyen megkeresések egyébként, hogy allergiás vagyok rá, mert fújom a szemembe, és iszonyatosan vagy csipi, meg pislogok tőle, meg minden. De hogyha vattával kenegettem körbe, akkor nem. Az nem allergia, hanem az alkoholos nyitott szembe. Tehát az más. Jó? Tehát, hogyha oda tapecskolnád, ha allergiás lenne, akkor is baj lenne, jó? Tehát, oké. Na, tehát behozod az ismerősöket, de még nem csatlakoztatod be őket, hanem mindenkivel megbeszéled, leadják a rendelést, összeírogatod, hogy mit szeretnének. Oké? Fölhívtad őket, technikától, visszamész Áshoz. Ugye most gondolkodik arra, hogy anyós vagy kutya. Még most gondolkodik. Erre te fölhívod, hogy te, képzeld el, fölhívtam az ismerőseidet, akiket megadtál, ja. És képzeld el, hogy 10-ből 5-en, vagy 5-ből 5-en beléptek. Tényleg. Aha. Azt kérdezném tőled, mert egyébként tudom, hogy te nem akarsz ilyen üzlettel foglalkozni. Meg soha az életben nem akarsz ilyen hálózatiba belelépni. Mert az olyan, mint a kutyaszar, abba szoktak belelépni. Tehát ebben nem akarsz belelépni. De itt vannak ezek az emberek, nekem mindegy, mert úgyis becsatlakoznak, mert aláírták. A kérdés az, hogy hozzád, vagy hozzám. Mert ha hozzád, akkor beregisztráljuk hozzád a poziba, kinyitjátok a webirodát, megmutatod neki. Berakjuk hozzád a poziba, és akkor nálad vannak. Lehet, hogy semmi nem lesz belőle, de lehet, ketten is azt mondták meg 3-an, hogy őket az üzlet is érdekelni. Te tudod, mi legyen. És itt csöndben maradsz. Tudod, genya hálózatépítő. Aki először szól, az bukott. Hát képzeld el az érzést. Nekem még soha senki nem mondta, hogy nem érdekes hozzád. Jó, tehát akármennyi pénze volt, hogy akármilyen sikeres volt. Na most, hogyha egy nagyságrendel genyább akarsz lenni, akkor azt csinálod, hogy ezektől is kérsz ajánlásokat. Hát ahányat bírsz, mondjuk, hogyha ilyen nem alvos vagy, mint a szlovák üzlettársak, akkor az adott héten ez viszonylag több ember is lehet, így tele lesz a naptárod, azt garantálom. Megcsinálod, és őket is így behozod, és visszafele mindenkivel eljátszod. Mire visszaérsz Áshoz, mi lesz nála? Szinte egy komplett csoport. Hát arra már nehogy azt mondja, hogy nem.
Ha igen, akkor úgyis azt veheted nemnek, jó? Akkor nyugodtan rakd be magadhoz őket az üzletbe. Jó? Ezzel a technikával gyakorlatilag a saját névlistádat folyamatosan bővítve tarthatod, és amikor leülsz valakivel, és én amikor elkezdek valakivel együtt dolgozni, én minden esetben lefénymásoltatom az ő névlistáját, és közösen megbeszéljük, hogy kivel mi. Az összes névvel. Hát először nyilván azzal a 10-zel, akivel elindulunk, de utána általában az első 50-et átbeszéljük, akivel én le fogok vele ülni. Jó? Általában 10-zel ülök le mindenkinek, de az első 50-et átbeszéljük, mert abból valamilyen energiák vagy egyéb folytán valakivel sikerül ugye leülni, valakivel nem, vagy szinte senkivel, de a lényeg az, hogy én azokkal dolgozom, akinek van egy ilyen névlistája. Na most, ha utána ő úgy dönt, hogy mégsem, akkor én feldolgozom ezt a névlistát így. Mert én tudom, hogy abba ki az A-s, ki a B-s, meg ki a C-s. Oké? És ha tetszik, ha nem, beépítem az üzletébe. Aztán az egyik lába már így el neki, előbb-utóbb csak rájön, hogy kéne oda balra is valamit csinálni. Oké? Jó? Így soha nem fog elfogyni a névlistád, soha, de soha, és a legjobb dolgot adtam a kezedbe, mert nem a saját ismerőseiddel kell fölépülnöd, hanem a többiek hülye ismerőseivel, akivel egyébként valahol a tiédével is közösek. Jó? Tehát megtaláljuk egymásnak a közös jó és hülye ismerőseit is. Ezzel a technikával. Sokszor láttam már ezt nagyon jól működni, sokan megkérdezik tőlem, hogy lehet ezt még ennél is gyorsabban. És biztos találattal fölépíteni ezt az üzletet, és az a helyzet, hogy most vannak is olyanok, akik engem meg tudnak erősíteni, azok, akik itt elmondták, hogy hetek alatt milyen jutalékszinteket értek el. Ez a trükk nagyon egyszerű. Ezzel a technikával, de lehet ez a saját névlistád is, ahogy a könyvek írják, ahogy tetszik. A következő 2 hetet, azt táblázd be teljesen. Tehát az összes szabadidődet, az összes idődet, amit erre az üzletre akarsz szánni, azt teljesen táblázd be. Megmondom, hogy miért. A hálózati marketingben semmi nem motivál jobban, mint az eredményesség. Oké? Nagyon jó jelvényt kapni, meg elismerést. Szenzációsan jó. Nagyon jó, hogy figyeltek rám, és figyelmet kapok most tőletek. Le nem írhatom. Nagyon jó a pénzügyi elismerés, amit kapunk a cégtől. De egy valami biztos, és az az első pillanattól igaz, hogy egyetlen egy dolog van, amit jól motivál, az az eredményesség. Elmondom egy egyszerű példában. Képzeld el azt, hogy otthon ülsz a telefonnal, meg a névlistával. Megvan? Oké. Ülsz ott, és elkezdesz telefonálni. Elkezded egyeztetni az időpontokat, és kapod a nemeket. Milyen érzés az? Így mész össze, nem? Fog ez menni? Hát biztos ezek itt hetek alatt sikeresek lettek, én meg még 2 időpontot se tudok beegyeztetni, mert azt hiszed, hogy mindenki egyből igent mond, nem? Na most egyszer megkérdeztem, többször is megkérdeztem már rendezvényen, hogy ki az, aki az első beszélgetés után belépett a legelső üzletébe, és szinte senki nem teszi fel a terembe, talán te sem a kezét. Akkor miért várod el a többiektől? Jó? Tehát ne várd el. És ugye azt nyilván le se tudod egyeztetni, mert nem ér rá, meg a gyerek, meg a nem tudom, meg az izé, meg a hozé, és ugye mész így lefelé. És már hát most már 5-ször pisiltem, 8 kávét megittam, ki is takarítottam, azt mondtam, hogy hétfőn mindenkit fölhívok, úgy, ahogy mondták a hétvégi rendezvényen, de mégis sehol nem tartasz. És az első ember azt mondja, hogy igen. Az milyen érzés? Nem? Egy kicsit így, na, mégiscsak működik, és beírod. És ugye jól néz ki, tudod, azt mondták, hogy 2 hét. Na, már egy van. Telefonálsz tovább, megint kapod a nemeket, de egy picit ez az egy már úgy föntart. Talán. Hogyha nagyon nem küldenek el. De megkapod a következőt, megint egy picit följebb. Megkapod a következőt, megint egy picit följebb. Megkapod a következőt, megint egy picit följebb. És az 5. után, mikor már látod, hogy a héten szinte minden este be van téve valaki, akkor egy kicsit úgy jobb érzés már kapni a nemeket, mert már tudod, hogy működik. Ha a következő 2 hetedet teljesen telerakod, rakhatsz egy időpontra 2 embert is, nehogy véletlenül az egyik nem jön el, és akkor nincs ott senki. Amikor mész a következő napokban előre,
és lemondják ezeket a találkozókat, akkor azért, mert mindig van ott valaki, vagy van a következő, egy kicsit jobban érzed magad. De amikor így egyet-egyet így próbaképpen leegyeztetsz, és az nem jön össze, akkor az olyan kellemetlen. Aztán lefújod, működik, az megint egy pozitív érzést ad. Kapsz egy-két nevet, azt megint berakod, és az a tapasztalatom, hogyha valaki a következő 2 hetét, ugye az első hét az, ami nehezen indul, a második már jobban bepörög, és az utána a következő 2 hetet, mert akik lemondták, azt berakod a következőbe, és aztán akik ott lemondják a következőbe, az elkövetkezendő 4 hétben gyakorlatilag olyan szinten felpörögsz te, hogy már le sem tudsz állni. Mert folyamatosan eredményes vagy. És onnan tudod, hogy mennyire vagy így is eredményes, hogy ki kell nyisd a webirodátot megnézni. Mert már nem is tudsz rá figyelni, mert te már egy másik szinten fogsz mozogni, mert sikeres vagy. Az eredmény, és utána egy jó tanácsom van, le ne állj, legalább egy évig, mert utána az szokott lenni, mikor valaki így sikeres lesz, keres 1-2 ezer eurót hetente, azoknak javaslom, a csoport is elkezd úgy önállóan menni, hogy utána van az, hogy most aztán nagyon nagy király vagyok, most már nem hívok most egy darabig senkit, most kihívtam magamat, kitárgyaltam magamat és leáll. Én azt javaslom, hogy ezt a lendületet utána nagyon nehéz visszaszerezni megint. Hát a rossz seb akar telefonálni, meg utána lesz egy nagyon nagy probléma, ami gátolni fog téged abba, az a heti 2-3 ezer euró. Hát akkor te nem akarsz telefonálni. Jó? Tehát azt javaslom, hogy most az elején, ahogy csak bírod, telefonáld ki magad. Hogy utána soha többet ne kelljen. És megígérem, ha ezt jól csinálod, akkor valószínűleg soha nem is kell többet. A következő 4 hetet, a következő fél évet, talán a következő, akinek mekkora a célja, a következő 1 évet csináld meg nagyon lelkesen, nagyon jól, és tiszta erőből. És akkor sikeres leszel. Na de, megszokták még tőlem kérdezni ezt a nagyon nehéz kérdést, főleg ilyen személyes tréneri beszélések, vagy beszélgetéseken, hogy Misi, fogalmazd meg nekem azt, hogy mi az a siker. És aztán egyszer egy könyvben olvastam egy nagyon jó példát erre, mert ezt nagyon nehéz megfogalmazni. Ugye szokták mondani, hogy olyan, mint a szerelem, hogy csak te tudod, mert mindenki, aki látja rajtad, az azt hiszi, hogy te az vagy. Ugye, hogyha neked pénzed van, jól éltek, azt hiszik, hogy sikeres vagy. Közben meg lehet, hogy éppen válsz, éppen szakadék szélén van az üzleti vállalkozásod, talán most is éppen így van. Tehát kívülről mindenki azt hiszi, hogy sikeres, hogy belülről te megérzed, hogy nem. Itt az egyik nap mondták a rádióban, hogy a szerelemmel vagy kapcsolatban, hogy a szerelmes vagy, azt is te érzed. Nyilván sokan látják rajtad, de igazán, hogy az vagy, azt te érzed belülről. A szerelemre mondták ezt, mondjuk 1-2 ember hogyan jut el ilyen logikai következtetésig, az nagyon érdekes, hogy a szerelem az olyan, mint amikor be vagy pisilve. Hogy mindenki látja, de azt, hogy milyen kellemesen meleg és simogat, azt csak te érzed. Na lehet, hogy ezt is ki kell vágjuk, de most így eszembe jutott, gondoltam, megosztom veletek. Tehát ültem az autóba, és ez a tudod, ez aztán biztos nagyon szerelmes szokott lenni. Tehát, hogy ez a kettő hogy jött neki össze? Lehet, hogy örömében egyszer bepisilt, vagy nem. Jó? Tehát nagyon nehéz megfogalmazni a sikert, és nagyon nehéz eldönteni azt, néha magunkról is, hogy sikeresek vagyunk. És akik és itt már sikeresek, és szeretnék, hogyha te sikeres lennél, és te ott ülsz, hogy jó, megcsináltak ezt az 1000 eurót hetente, meg keresnek 2 meg 3000 eurókat hetente, meg itt hetek után, de én meg az első 2 telefonnál tartok, és nem tudom, hogy hogyan. És kapsz 10 nemet, és akkor ő nekik biztos úgy volt, hogy mind a 100-an az első igent mondott. Tudod, ez a tuti. Hát az a helyzet, hogy nem. Tehát biztos vagyok itt benne, hogy ők is megkapták a nemeket. Szoktam is mondani, hogy a hálózatépítés ahhoz hasonlít, hogy van 100 golyó egy zsákba, van benne 5 fehér, az az 5 vezetőd, és van 95 fekete. És te úgy kell kivedd őket a zsákból, hogy nem nézhetsz bele. És megnézed, és mindig meglátod, hogy melyik a következő. Annak az esélye, hogy az első 5-re kiveszed a fehéreket, sajnos kicsi. Hál' Istennek ilyen kicsi az esélye annak is, hogy az utolsó 5 lesz. Jó, tehát itt 95 feketét ki kell vegye. Valahol közben lesznek. Az, hogy kinek mennyi, és hányadikra lesz meg, az változó. Egy valami viszont biztos, hogy ebben a zsákban benne van a te 5 fehéred is. Jó, csak meg kell várni, lehet, hogy 90-et kell várnod, mire kiveszed, de mindenképpen benne van. Jó? Na most, amikor te elindulsz most, és fáj, mert
nemetket mondanak, meg nem akarnak eljönni a bemutatóra, meg a hétvégi rendezvényt is lemondta mindenki, és te ülsz itt most egyedül, akkor úgy érzed, hogy ez nem fog menni. És a sikereseket megkérdezed, hogy mi van, ők meg vigyorognak, hát persze már van 2000 euró hetente, hogy te is meg tudod csinálni. Voltál így? Kiáll a színpad, és ez a surkolok a csoportomnak, te is meg tudod csinálni. Te meg ott ülsz, hogy aha, ja. Mert nem hiszed el? Meg rajzolgattatják veled ezeket a célfüzeteket, érted? Rajzold meg memorizáld be. Én is otthon mindenhova kitacapausztottam, a WC-re is kiraktam, tudod, belülre. Aztán rájöttem, hogy lehet, hogy azért nem gondolkodok jó helyen, mert ez egy szar hely. És azért nem lesz belőle semmi a célkitűzéseknél, és akkor átraktam valami frekventáltabb helyre. Meg a hálózó, meg tudod, az ágyba föl a plafonra. Na az a kérdés, hogy néhány eset, mikor ránézel, akkor milyen pozícióban vagytok, mert akkor lehet, hogy elviszi a figyelmedet, tudod, és ez nem ott leszel, ahol szeretnél. Tehát mindenhova kiraktam, egy baj van vele, hogy te nem hiszed el. Leírod te, hogy ezt szeretnéd, de nem hiszed el, hogy meg lehet csinálni. És ez a világ ez úgy működik, hogy értem én, hogy memorizálsz, meg értem én, hogy leírtad, meg vizualizálsz, csak az a baj, hogy ott ül a kis ördög a hátadon, és nem hiszi el. És ha nem hiszed el, akkor nem működik. És amíg nem hiszed el, addig nem fog működni. Ezért olyan célokat tűzél ki az üzletbe, szintekben is, hogy csináld meg tiszta erőből, mert az agyad úgy működik, hogy utána elhiszed a nagyot is. Jó? Tehát azért van ilyen sok szint, hogy te mindig ki tud izomból csináld meg, nem kell hinni. Ne rajzoljál semmilyen célt. Ezért biztos megköveznek. Tehát csináld meg tiszta erőből a 2 hetet, azt majd utána célozgassunk. Majd utána tűzölte. Garantálom, hogy 2 hónap múlva írsz olyan célokat, hogy besírsz azon, hogy mit írtál volna most le. Jó? Tehát ez a fontos. És a sikered az azon múlik, hogy milyen eredményes vagy. És amikor te eredményes vagy, akkor sikeresnek érzed magad, és elhiszed a céljaidat. Jó? Tehát ebben a lépésben. Na most, a siker, hogy mi? Ez a példa, ez az, hogy biztos tanítottatok már meg gyereket biciklizni, vagy te megtanultál már biciklizni. Ki az, aki nem tud biciklizni? Őszintén egymás közt. Jó, 1-2 vagytok, jó, akkor járni tanultál, te is. Valahogy ide eljöttél. Na most maradjunk a biciklinél. Mikor valakit, egy 5 évest elkezdesz tanítani biciklizni. Mi az, amitől az 5 éves fog tudni biciklizni? Mondjátok nyugodtan. Gyakorlás. Elhiszi, hogy tud. Van biciklije. Igen. Jó, de memorizálja magának, meg elhiszi, azt bicikli nélkül is tudod. Meg akar tanulni. Bízik bennünk, csinálja. Meglököd. Ez ám a jó szülő. Meglöki. Ez mind igaz. Ez mind igaz. Van bicikli, ezt már hallottad, igen, ezt már. Szeret bicikli, akar, 5 éves akar. Főleg mikor először elesik. Utána nagyon akar. Az én lányom is. Utána mindent akar, csak biciklizni nem. Tehát mindent. Egyszer fölállt egy doktornő, és azt mondta, hogy egyensúlyérzék. És azt kell. Egyensúlyérzék kell. Na ő azt is elmondta, hogy ezt most nem tudom visszaidézni, hogy a csontocskák mit csinálnak a fejedbe, és mitől, mert mondtam, hogy mi az az egyensúlyérzék, na ő azt is elmondta, én ezt nem fogom tudni neked produkálni, és egyébként igen. Na de mindaz, amit eddig elmondtatok, az kell ahhoz, hogy kialakuljon az egyensúlyérzék. Ugye? Az nem megy úgy, hogy te megtanulsz mindent könyvből a biciklizésről, mert te már nagy vagy, egy 5 éves nem tud könyvből, de neki is tudunk videófilmeket meg a tévében mutogatni, de tegyük fel, hogy most te akarsz biciklizni, te akarsz sikeres lenni itt a hálózati marketingbe. Annyi könyvet adok, hogy egész életed végig olvashatsz. Ha semmi más nem csinálsz, akkor is. Annyi videóanyagot adok, hogy szintúgy. Tehát te aztán itt láthatsz tapsikolós bulitól elkezdve, orbaszájba tréninget, a következő 1 évben elköltünk 3 millió tréningre, úgyhogy észre se veszed, már úgy személyiségfejlődsz, hogy nem lesz időd, hogy észrevedd, tehát minden lesz. Elmegyünk még 10 tréningre, meg tűztréningre, meg célok tréningre, meg párkapcsolat tréningre, meg nem tudom én hova. Elméletben
mindent meg tudunk tanulni a hálózati marketingről. Ebbe egyetérthetünk? Szerintem itt van a legjobb képzés. Oké. A biciklizésről is elméletben mindent meg tudunk tanulni. Mégis, mikor fölül a gyerek a biciklire, vagy te, mindent tudsz a biciklizésről. Fölülsz, fogom az ülést, elkezded tekerni, és elengedlek. Mi fog történni? Mindent tudsz a biciklizésről. Doktor emelem vagy. Le is diplomáztál belőle. 3 diplomád van már. Mi van? A helyzet az, hogy a biciklizésnek is, és a hálózati marketing, vagy ennek a fajta tudásnak is 2 pillére van. Az egyik az elmélet, a másik az pedig a gyakorlat. És a helyzet az, hogy egyiket sem lehet kivenni, de egyeket biztos, hogy nem, a gyakorlatot. Tehát én még olyat nem láttam, aki nem csinálta, és nagyon sikeres lett. Szerintem ez logikus, nem? Viszont biztos sok olyat ismersz, aki nagyon tudja, de ez nincs, meg csapat se. Jó? Tehát nem árt, ha mind a 2 megvan, de csinálni mindenképpen kell. Mert amikor azt a gyereket te megfogod fölül a biciklire, és elkezd tekerni, és mész utána, és még megfogod, ő miért tekeri? Mert bízik benned. Elhiszi, hogy te szereted, és segíteni akarsz neki. És mész utána, és segíted. És mondod neki, és elengeded, akkor kicsit beinog, puff, takar egy nagyot, fekszik a porba, oda megy a szülő, fölállítja, leporolja a térdet, fölülteti a biciklire, és mit mondasz neki? Katona dolog, az is jó. Volt, aki egyszer azt mondta, hogy van egy született tehetséged. Csak még nem tudod. Ülj vissza, és tekerj. Mit gondol az 5 éves? Vagy most mondom neked, hogy van egy született tehetséged. Gazdag és sikeres tudsz lenni. Csak biciklizzünk már. Itt van ez a Lavil, ez egy tök jó bicikli. Szuper. Nézd meg, vannak itt ilyen olimpiai bajnokok most már lassan. Te meg itt szerencsétlenkedsz. Ülj föl, van egy született tehetséged, hogy gazdag és sikeres legyél. Te meg mit gondolsz, hogy mi van nekem? Hát nekem olyanom biztos nincs. Nem, mert még nem vagy sikeres. Még nincs ott az egyensúlyérzék. Ezért mit csinálsz? Na jó van, szponzornak anyagi érdeke, csak nem akar szivatni, megpróbálod még egyszer. Megint elkezded tekerni, szponzor elenged, dúrt akarsz megint egy nagyot. Fekszel a porba, vérzik a térded, lefúj a termékkel, és azt mondja neked, ilyen teli vigyorral az arcán, hogy van egy született tehetséged, én már tudom, te is meg tudod csinálni. Mit gondolsz te? Hát inkább nem mondom, jó? Tehát mindenki gondoljon, amire akar. Na jó, de mégiscsak anyagi érdekes, fölülsz még egyszer. És elkezdesz tekerni, picit még inoksz, de aztán elkapod a fonalat. Ha, 1-2 igent mondtak. Ha, összejött egy bemutató. Ha, meggyógyult a barátomnak az anyukája. És elkezdett tekerni ezt a biciklit. Az eredmény sikeressé tesz. És egyre jobban tekersz, a szponzorod ott van melletted, és még olimpiai bajnok is lehetsz ebben az üzletben. Na ez az, amit a sikeres emberek elmondanának neked innen a színpadról, de nem tudnak, mert ezt neked kell megtapasztalni. Neked kell, hogy vérezzen a térded, és neked kell, hogy fájjon. Mert csak így tudsz eljutni a sikerig. Nincs rövidebb út. Neked kell. Jó biciklizést, köszönöm szépen, sziasztok!